Robi! Basszus, Robi! Hajrá, Robi! Jó! Hajrá, Robi! Kijössz belőle! Figyelj! Próbáld Lábát esélek. Próbáld a fejét tolni lefele! Üssél fel fejre! Jobb kézzel üssél fejre, hátad mögött! Upád! Hallod? Ha a jobb kezét kivenni, akkor tudna ütni fejből. Látod? Mert benne a tarkolja le. Bírod? Ez az, gyerünk szépen! Mehet a térd, figyelj, ha tudod! Mehet a térd oldalról, ha tudod! Tedd át a bal kezedet a fej... Ez a jobb. Tedd át a bal kezedet a fején! És nyomd a fején! Nyomd a fején! Az. Nyomd a fején! Mehet a térd! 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 Felugrásból térd! Oldalába! Ez az! Csináld! Csináld! Üsse! Ahogy tudod, ütöd! Ütöd a fejét! Próbálj lefeszíteni magát. Tedd mögé! Mind a két kezedet tedd a tarkója mögé! Feszíts ki a lábát és feszítsd meg! Nyomd az állát! Tarkója mögé! Még úgy! Bekop! Tehát, hölgyeim és uraim, ezt az összecsapást úgynevezett kimurával nyerte a kék sarokban Munkácsi Robert! A díjátadásra pedig megkérném Rozman Istvánt, a VKF szervezet európai igazgatóját, valamint a VPKC európai elnökét.